Szeretettel köszöntjük a nézőket. Én Szeke András vagyok, ez a Jövőkép következő adása, amint látják, most egyedül vagyok. Az elkövetkezendő körülbelül fél órában én fogom most talán lekötni az önök figyelmét. A mai alkalommal arra a politikai és globális összföld viszonylatában jelentkező problémára szeretnék először reagálni, amit látunk. Tehát egyrészt a békét szerető emberek tömege, a 7 milliárd embernek a többsége kívánna, minden adottság meg is van hozzá, politikai, gazdasági és társadalmi adottság, és mégis azt látjuk, hogy a Földünk több helyén agresszív, beavatkozó, minden emberi értéket semmibevevő beavatkozás, háború folyik. Ez nem igazi háború, mert sem hadüzenet nincs, sem hadviselő felek nincsenek. Igazából azt lehet mondani, hogy ez egy tiszta arimáni, vagyis az ármány által létrehozott küzdelem, harc, agresszió, aminek nem látunk valójában igazi értelmét, hiszen most már azt sem lehet mondani, hogy kőolajért folyik a harc, régen tudjuk, hogy nem, hanem egészen egyszerűen a földi emberiség leuralásáért folyik a küzdelem, az embereket félelembe tartani és uralkodni rajtuk, igazából a régi módon. Tehát igazából a hatalmon lévők igyekeznek megőrizni mindenáron a hatalmukat az emberek fölött. Azonban időközben sok év, ez az elmúlt 15-20 év, ami azt eredményezte, hogy az emberek különböző okoknál fogva tudatosabbak lettek, és kinyílt a tudatuk az okokra. Ezek az okok pedig kiderült, hogy nem csak gazdasági okok, nem csak politikai okok, és nem csak társadalmi okok, hanem ezek bizony szellemi térben jelentkező okok, és nem földi, tehát a földön kívüli okok is. A földön kívüli tényezőkről szeretnék először beszélni, hiszen a magyar történelmet érinti, és eddig talán nem volt ismert mondjuk azt, hogy új égi eredetű közlés, új égi eredetű információ. Mindannyian tudjuk, hogy a zsidóságnak önmagával egy komoly polémiája van, egy komoly meghasonlása van, komoly vitája van, és most már legutóbb, amikor a jobbikos képviselők Londonban voltak, azt a meglepő dolgot tapasztaltuk, hogy zsidó rabbik biztosították őket a támogatásukról, és kifejezték azon szándékukat, nem csak ők, és nem csak ott akkor, hanem Amerikában is, és azóta Magyarországon is, hogy ők nem értenek egyet Izrael állam létével, illetve nem értenek egyet a cionizmussal, azzal az erőszakos, agresszív, más emberek, más államok, más népek, más nemzetek érdekei figyelmen kívül hagyó politikával, erőszakos katonai és gazdasági gyarmatosító törekvésekkel, amiket Izrael államtól látnak. Úgyhogy ezeket a képeket idézzük most fel, mint a televízióban és a fő médiákban is sugárzott információkat, és nézzük meg, hogy miből adódnak ezek a szakadások a zsidó kultúrán, társadalmon, közösségen belül. Az ő legfőbb vízválasztójuk az askenázi zsidóság és a szefárd zsidóság közötti különbség. A szefárd zsidóság, aki önmagát eredezteti Dávid házáig visszamenőleg vérvonal szerint, tehát vannak családok, történelmi zsidó családok, a Dávid házáig visszavezetik magukat, ugye ezek a Lővi családok, vagy
Simeon, Simon családok, vagy ugye Simon Peresznek is a neve Simon, és így tovább. Tehát ezek a családok, ezek visszaeredeztetik magukat a Ábrahám fiaihoz, és ez a történelmileg mondott zsidó vonal, ez tulajdonképpen nem támogatja azt a katonai agresszivitást, amit ma Izraeltől látunk. Korábban mindenki látta a Hegedűs a háztetőnt. A Hegedűs a háztetőn, mint irodalmi mű, mint alkotás, mint színdarab, azt mutatja be, hogy a galíciai zsidóságot hogyan telepítik ki, és itt látunk egy olyan fajta zsidó életközösséget, szemléletet, amelyik ugye dolgos emberek, kétkezi emberekről szól, mezőgazdasággal foglalkoznak, iparral foglalkoznak. Ugye ez a galíciai zsidóság, amelyik Magyarországot érinti, hiszen a Habsburg Magyar Monarchia része volt Galícia legészakibb része, mai Lengyelország, Belorusszia, Fehéroroszország osztozik ezen a területen, és ugye mindig vita volt erről a területről. Tehát az itteni zsidóság, aki igazából a kazár zsidóságot testesíti meg, ez adja a jiddisül beszélő zsidóságnak a nagy tömegét, a volumenózus részét, és ez a társaság, akire ma azt mondják, hogy nem férnek a bőrükbe, és agresszívabbak, és tulajdonképpen én azt hiszem, hogy a szefárd zsidók le is nézik egy kicsit őket. Ők voltak, akiket a német zsidóknak nevezték, tehát ők voltak a németországi fasizmus áldozatai nagy tömegében. Őket dobták oda az amerikai nagytőke, az amerikai zsidó nagytőke áldozatul. Minden esetre ezt a szefárd zsidóságot jelenleg irritálja az a viselkedés, amit ugye őrájuk is vonatkoztatnak, és ők is szenvednek tőle. Ez az arisztokrata, kifinomult, nagyon magas intellektualitást képviselő zsidók, akik igazából megint kutyaszorítóba kerülnek a testvéreik miatt. Hát ugye mi testvéreink miatt is, mert egyek vagyunk a teremtésben, tehát meg kell értenünk valamit, mégpedig azt, hogy a Kaukázus északi részén mikor jelentek meg ezek a nem szefárd zsidók, tehát nem a Ábrahám Jákobra visszavezetett ősi zsidó családok, ősi zsidó nemesség, hanem ez az új süttetű aliázott, vagyis áttért zsidóság, ami azt jelenti ugye a zsidó nyelven, hogy ők aliáztak, fölvették a zsidóságot. Mikor vették föl? Hát pont történelmileg a legzavarosabb időben nyúlunk bele, hiszen mindannyian tudjuk, hogy az ellopott 300 év, az valamikor a Jézus után 300, 400 és 900 közötti időszakban egy betoldott 300 év. Ugye tulajdonképpen ebben az időszakban kell keresnünk, amikor megjelennek a 6. században a felvett népként ez a massza, ez a tömeg, és ugye azt látjuk, hogy kik azok, akik fölvették ezt a zsidó vallást. Mi az eredeti vallásuk, és mi volt az eredeti, honnan jöttek?
Hát ez a Kaukázus déli részén, tehát ugye a Fekete-tenger és a Kaszpi-tenger között vagyunk, egy hegylánc a Kaukázus, amelyeknek a déli részén már ott van Babilon, tehát ott van az ősi Tigris-Eufrátesz közi, ha úgy tetszik, Sumer Babilon, és ez a Sumer Babilon az akkád vérengzések miatt a sumérok elitjét, a sumérok vallási és tudományos tudós elitjét arra készteti, hogy elhagyják ezt a területet, és a Kaukázuson átkelve a Kaukázus északi részén jelenjenek meg. Ebben az időben, amikor tulajdonképpen, ha Jézust megnézzük, akkor Jézus halálát követően eltelik 100 év, amíg felszámolják azt a hatást, amit Jézus tett. Utána eltelik újabb 200 év a níceai zsinatig, ugye 325-ben az első níceai zsinat, és valamikor 400 körül a második níceai zsinat, amikor egyszerűen csak polemizálnak, vitatkoznak azon, hogy Jézus tanításából mi maradjon meg, az utókor mit használjon. Most ebben az időszakban, ugye 395-ben születik meg Attila, a hun király, és Attila a hun király, akinek van egy küldetés, amiről keveset beszélnek, és ez nem más az a küldetés, mint létrehozni az eurázsiai birodalmat. Létrehozni azt az egységes Eurázsiát, amelyik eurázsiai birodalom azt eredményezi, a hun Attila legyőzhetetlensége és isteni védelme, isteni felhatalmazása révén, hogy ő bizony ezt végre is hajtja, megteszi. Tehát a Vladivostoktól Brötányig terjedő terület az egy masszívum, több ezer népet egyesít, és több ezer népet a kor technikája, technológiája dacára képes egybetartani. Ez másképpen nem lehetséges, csak szeretettel. Ezt mindannyian beláthatjuk könnyen. Ebben az időszakban egy 5 éves periódusa van Attilának, amikor körtemplomokat épít, és a körtemplomok azok valamilyen olyan csodálatos hatást gyakorolnak a mai napig, hogy a katolicizmus, a pápai klérusnak azt mondják, vagy azt látják, hogy magyarok megint körtemplomot építenek, akkor kiveri őket a hideg. Ugye föláll a szőr a hátukon, szoktuk mondani. Tehát Attila beteljesít valamit 450-465 körül bekövetkező haláláig, amikor, ugye itt is érdekes a bizonytalanság egy ilyen nagy embernél, amikor őt megölik. Egy nagyon jól előkészített gyilkosság, egy szakrális gyilkosság, hiszen egy hajtűvel a német ágyasa, a német felesége, a háremének a tagja, a nász éjszakán az orrán keresztül az agyába fölszúr, és ezzel ugye hát persze orvérzés lesz, és az orra vérébe részegen belefúl, mondják utólag. Hát ezt tanítják nekünk az iskoládban, ebben semmi nem igaz. A kötőtűvel bárkit meg lehet ölni, az orrán keresztül a agyába fölszúrunk. Na, ezt követően jelenik meg ez a bizonyos kazár zsidóság, amelyik a semmiből lesz, és nem a semmit változtatja át, hanem nagyon is jól megmondható, hogy egy ellenpontozás, egy földön kívüli erő, amelyik a hun Attila végrehajtott, isteni akarat szerint végrehajtott eurázsiai egyesítését akarják mindenáron megszüntetni, ellenpontozni, kitörölni. Ekkor jelennek meg a földön kívüli területről olyan erők, akiket ma mi reptiliánoknak, hüllőknek hívunk, és ezek bizony nem jóindulatú földönkívüliek, az emberiség leigázására törekszenek. Ők ismertek az intergalaktikus térben, ők egyébként is mindenütt keresnek olyan helyeket, bolygókat, ahol hadrafogható, leigázható társadalmak vannak, és ezeket igájukba hajtják, és uralkodnak rajtuk, az energiájukat használják. Tehát ezek jelennek meg a 6. században, tehát az 500-as évek elején egy nagyon intenzív beáramlással, körülbelül 1000 fő érkezik ide a Földre, testesül,
és ugye nem a saját testében feltétlenül, hanem megszáll. Kiket szállnak meg? Hát azoknak a szkíta törzseknek, akik az északi lejtőjén, a Kaukázus északi részén letelepedtek, és a királyi családot szállják meg, tehát egy megszállottá válnak így, és a királyt áttérítik a zsidó hitre, tehát ezek a kazár gyökerek. A kazárságnak egyébként ez egy eredeztetése, egy teória, én nem akarom bizonyítani, nem is fogom, tessék elgondolni, végiggondolni a qui prodest, akinek az érdeke, és tessék ráérezni, hogy ez így volt-e, vagy nem volt így, majd kiderül. Minden esetre egy nagyon érdekes párhuzam van, mert a nép, aki a királyát követi, és ugye kötelező jelleggel elrendeli a király és a családja, hogy az uralkodóház, hogy át kell térni a zsidó hitre, itt nem egyszerűen a körülmetélésről van szó, hanem arról, hogy egy teljesen más életszemlélet, egy teljesen más életmód és stílus, egy teljesen más Istenhez való viszonyra kéne áttérni, amire a nép tömege ugye nem képes. Ők mind a maguk több milliós létszámában nincsenek megszállottként, hiszen csak erről az 1000 reptiliánról beszélünk, aki a földre érkezett, úgyhogy a királyi család mozgatja őket, ehhez viszont terror kell. Tehát az a imperiális viselkedés, amikor a király despota, tehát önkényúr, és nem az a szakrális király, aki a szkíta népeknél megszokott. Na ez idézi elő azt a mozgolódást, azt az összeférhetetlenséget, és azt a arrogáns viselkedést, ami miatt az a népek mozgása, amit honfoglalásnak nevez ugye a mi történelemkönyvünk az iskolában mai napig, az megindult. Tehát ugye itt a besenyők, a különböző gót törzsek, germán törzsek, ezek mozgásba lendülnek, és elkezdik átrendezni az egész eurázsiai térképet. Ugye azt mondják, hogy nyomják a magyarokat a Kárpát-medencébe, hát mi hazajövünk, tehát ma már tudjuk, hogy nem egy honfoglalás volt, és nem honfoglalás volt, hanem hazatérés volt több hullámban. Egy tervezett, nagyon tiszta dolog. De ez minden esetre korábban a népek vonulása nem kapott magyarázatot, nem volt oka. Tehát azt mondták, hogy hát csak, elindultak, gondoltak egyet. Hát persze az ember azt mondja, kevés volt a legelő. Hát ez hülyeség. Hát aki ismeri a 10.000 kilométeres sztyeppéket, ott a Taklamakán sivatag, a Gobi sivatag, a Mongol sivatag, ott nincs ilyen, hogy kevés a legelő. Hát ez hülyeség. Tulajdonképpen ez egy ok lehet, hogy megjelennek a kazár zsidók, akik a földön kívüli megszállás okán elkezdenek nagyon furcsán viselkedni. Na most nézzünk, ugorjunk akkor a mi most élt történelmünkbe, mit látunk? Ugyanezt látjuk. Putyin az orosz elnök elkezdi szervezni az eurázsiai érdekközösséget gazdasági alapon, pénzügyi alapon, energetikai alapon. És azokat a kultúrákat, ami a kínai nagymúltú kultúra, a koreai-japán nagymúltú kultúra, az indiai nagymúltú kultúra, az orosz egy kicsit kevésbé nagymúltú, de nagy kultúra. Ezeket összefogja. Az iráni perzsát ki ne hagyjam kultúra. Ezeket a nagy kultúrákat tulajdonképpen egy platformra sikerül összeszerveznie, és hát azok, akik a jelenlegi urak, és ezeket a jogosítványokat maguknak szeretnék megtartani, ezek ugye erősen sérelmezik ezt. Tehát Putyin most kicsit olyan ebben az analógiában, mint Attila volt, az Attila szerepét tölti be. Mit látunk? Azt látjuk, hogy ugye a hírekben elsikkadt, valószínű nem véletlenül, hogy Putyin úgy indította másfél évvel ezelőtt az éles menetet, nevezzük így Szíriát és Iránt, hogy Grúziáról nem is beszélve, hogy először tanácskozott a minden oroszok pópájával, az orosz pravoszláv egyháznak a fejével. Tehát
ez egy nagyon fontos lépés volt, és a mai napig nagyon fontos, hogy igenis szakrális tanácsadói vannak, és igenis nagyon komolyan tartják a kapcsolatot azokkal a földön kívüliekkel, akik viszont látván a helyzetet, és látván azt, hogy a földön kívüliek nem jóindulatú csoportja, reptiliánok, kisszürkék, magasszürkék és a többi, ezek hivatalos szerződésben vannak az Amerikai Egyesült Államokkal, egy katonai, ipari konglomerátum, egy katonai, hadi, ipari és technológiai szövetségben vannak, és ugye az ő érdekük az, hogy valahol mindig háború legyen. Tehát ők kimondottan érdekeltek mindenféle szempont alapján a háborúban. Amit most látunk, az pontosan ez. Azt látjuk, hogy a cionista érdekeket képviselő, agresszív viselkedést mutató, erőltetett, háborúnak nem nevezhető, csak pusztításnak nevezhető jelenlétek, ott vannak ugye Szíriában, ősi keresztény földeken, ott vannak Színának is az északi részén, ott vannak Észak-Irakban, és ott vannak Irán területein is, egyelőre csak diverzív tevékenységgel. Megpróbálták, hogy ezt ugye kiterjesszék most Ukrajnában, az európai viszonylatban is, és itt térünk vissza a kazárzsidósághoz, mert a kazárzsidóságnak ez a bölcsője. Ennek is a neuralgikus pontja, a nagyon érzékeny pontja mindenféle szempontból a Krím-félsziget. A Krím-félszigeten kevés szó esik róla, kevesen is tudják, piramisok vannak. Ezek a piramisok a Föld egészét behálózzák, tehát vannak piramisok a Kamcsatkai félszigeten, Szibériában, vannak piramisok Mexikótól a teljes Föld körül, az északi féltekén, egy bizonyos övben, tehát egy bizonyos szélességi kör mentén helyezkednek el. Ez ugye a 22-től 45. szélességi körig van, és tulajdonképpen ezek a piramisok úgy néz ki most, hogy elkezdenek valamilyen csodálatos módon aktivizálódni. Na ebben a rendszerben nagyon fontos, hogy kibirtokolja ezeket, és ezért látunk egy olyan törekvést, hogy Ukrajnában igenis a Krím-félszigeten lévő piramisok is legyenek a NATO-n keresztül pedig az imént említett katonai konglomerátum felügyelete alatt. Itt a másik oldal, tehát az az oldal, amelyik benevolent, amelyik jóindulatú a földi emberiséggel szemben, vagy a földi emberiséggel, és az a vágyakozás, hogy a földi emberiség felszabaduljon a rabszolgaság alól, az úgy néz ki, hogy most aktivizálja magát Putyin oldalán, illetve az Eurázsiai Szövetség oldalán, hiszen, mint látjuk, Kína, India nagyon egyértelmű jeleket, és Pakisztán, Irán nagyon egyértelmű jeleket mutat a szövetségre, katonai szövetségre, gazdasági szövetségre, pénzügyi és politikai szövetségre. Tehát ez a gyors kitekintés, ami ugye ígéretem ellenére azt mondtam én mindig, hogy nem politizálok, de most mégis kénytelen voltam egy ilyen rövid ízelítőt adni, nyújtani, mert itt összefolynak az isteni érdekek, ha úgy tetszik, a jézusi terv, a krisztusi terv összefolyik, a közös pontot, találkozási pontot és értelmet nyer ezeken a pontokon. Természetesen benne van a zsidóság is, hiszen együtt élünk velük, testvéreink, ezen a bolygón élnek velünk, nem csak kényszerűségből, hanem igazán szívből mondom azt, hogy mi nem tudunk másképp viszonyulni őhozzájuk sem, csak szeretettel, mert mi a szeretet népe vagyunk. Ők pedig majd belenéznek a tükörbe és elszámolnak magukkal, hogy hogyan reagálnak. Az az ő dolguk, nem nálunk kell elszámolniuk, hanem természetesen a Teremtőjüknél, Jóistennél. Egészen biztosan ezt tudjuk mondani,
hogy ez meg fog történni. Ők is tudják. Köszönöm szépen a figyelmüket, ez fért bele a mai jövőképbe. Azt szeretném, hogyha mindenki érezné és tudná, hogy ez, amit én elmondtam, ez egy optimista végszót követel, kér magának, mert egészen biztos, hogy a szkíta népek újra egymásra találnak, Attila álma meg fog újra valósulni, és nem fogják tudni megakadályozni az eurázsiai egység, illetve még tovább az eurázsiai, amerikai, ausztráliai egységet, tehát a Föld globális egységét, a teljes emberiség úgy fog magára tekinteni, mint ennek a gyönyörű bolygónak a felelős gazdája. Isten áldása van rajtunk, mint mindig, e szerint nézzünk magunkra, tiszteltessük másokkal is ezt az isteni állapotunkat, és kérem, hogy az utolsó tanítását Jézusnak szívleljük meg, ebben az időben nagyon fontos. Szeressük egymást úgy, ahogyan ő szeretett minket. Köszönöm a figyelmüket!